Felcsuti Péter közgazdász, a Bankszövetség korábbi elnöke a vendégünk. Gazdasági témában hívtuk természetesen, de azért, ha már itt jár, akkor megkérdezném a Vida Ildikót érintő fejleményekről is a véleményét, hiszen most mindenkit ez foglalkoztat leginkább. Hát nehéz erre mit mondani, könnyű és nehéz. Ez egy tragikomikus helyzet. Az nem kérdés, hogy egy normális országban lemond vagy felfüggesztik. Felfüggesztés a legkevesebb. Én azzal egyetértek, hogy senki nem bűnös, ameddig be nem bizonyosodik róla, vagy mindenki ártatlan, ameddig be nem bizonyosodik róla, hogy bűnös, de felfüggeszteni, mindenképpen felfüggeszteném, és indítanék egy független vizsgálatot, ami majd eldönti, hogy az illetőnek van-e felelőssége, vagy nincs. Ha van, akkor nyilván el kell távolítani a posztjáról, ha meg nincs, akkor semmi gond, vissza lehet helyezni. Hogy lehet egy vizsgálat független? Hát ugye azt fel kell tételeznünk, vagy el kell hinnünk, hogy a magyar állam, vagy a magyar állam képviseletében eljárók, hát hogy is mondjam, csak bizonyos jogi jogokat, bizonyos eljárási szabályokat betartanak. Ha ezt sem hisszük el, tehát ha nem vagyunk képesek annyi bizalmat szavazni a magyar kormánynak, hogy képes egy független, már szakmailag független vizsgálatot lefolytatni. Tehát, hogyha nem Vida Ildikó maga irányítja hát az abszurd, őt érintő vizsgálatot, az abszurd, akkor el kell fogadjuk. Hát ez lehet a KEHI, ez lehet az állami számbevőszék, ez lehet az ügyészség, de ha nagyon úgy érzem, végül is megbízhatnak egy auditor céget, amelyik Magyarországon aktív, szóval sokféleképpen lehetne ezt az ügyet kezelni, úgy biztosan nem lehet, hogy az APEC elnöke vagy a NAV elnöke maga lefolytat egy szigorú vizsgálatot. Beszéljünk akkor a bankrendszerről. Nagyon sok szó esett már az elmúlt időszakban arról, önnel is beszéltünk itt szerintem a Startban és máshol is, hogy vajon milyen bankrendszert képzel el Orbán Viktor személyesen, illetve a kormány. És nem tudom, hogy közelebb jutottunk-e ön szerint ahhoz, hogy ezt megértsük azzal az előadással, amit a Magyar Nemzeti Bank alelnöke tartott az egyetemen a minap, ahol egyébként azt a címet is viselte ez az előadás, hogy a Magyar Nemzeti Bank jövőképe a magyar bankszektorról, és alapvetően az integrációról szólt. Azt gondolom, hogy a Nemzeti Bank több hónappal ezelőtt közzétette egy vitaanyagot, amiben a saját elképzeléseit fogalmazta meg arról, hogy milyen bankszektort szeretne Magyarországon. Jövedelmezőségi, ügyfélkapcsolatok, verseny, külföldi tulajdon és egyebek szempontjából. Ő a Nemzeti Bank ezt bevallottan vitaanyagnak szánta. A meglepő dolog az volt, hogy semmilyen vita nem alakult ki. Néhány független szakember szólt hozzá, például én is hozzászóltam ehhez az anyaghoz, és az egyik megjegyzésem az volt, hogy normális időben a bankszövetségnek, vagy minimum a legnagyobb kereskedelmi bankoknak meg kéne szólalniuk egy ennyire fontos kérdésben, és önmagában az a tény, hogy nem szólalnak meg, már az is jelző, hogy körülbelül mennyire, milyen a bizalmi viszony, vagy pontosan milyen a bizalom hiánya a bankszektor és a jegybank között. Egyébként azt kell mondanom, hogy abban a vitaanyagban voltak vitatható, de nem súlyosan elhibázott gondolatok. Valóban például azt kell mondanom, hogy én is szóvá tettem, és mások is szóvá tették, hogy egy autark bankrendszer képét vázolta föl ez az anyag. Semmit nem tárgyalta a tekintetben, hogy milyen mértékben része Magyarország az Európai Uniónak, és a magyar bankrendszer az európai bankrendszernek. Mennyiben igaz az, hogy itt integrációra van szükség a piacon, tehát sokkal kevesebb szereplőre, tehát bizonyos szereplők jobb, ha ki is vonulnak, mások pedig jobb, hogyha összeolvadnak? Ez a versenyről szól, tehát ez nem az európai bankszektorba történő beintegrálódásáról szól a magyar bankszektornak, hanem milyen mértékű verseny elégséges vagy helyes a magyar bankszektorban. Meg hát azt gondolna az ember, hogy arról az elképzelésről is szólhat, hogy minél nagyobb arányban magyar szereplők legyenek ezen a piacon. Igen, én azt gondolom, hogy e tekintetben meg lehet fogalmazni bizonyos célszerűségeket. Tehát ha valaki nekem egyébként egy konferencián, azt hiszem a jegybanki vezetők azt a kérdést tették fel, hogy vajon a nulladik pillanatban, ha választani lehetett volna, hogy külföldi bankok legyenek-e Magyarországon többségben, vagy magyar bankok legyenek, akkor én mit választottam volna? És én azt mondtam, hogy természetesen azt választottam volna, hogy magyar bankok legyenek többségben, ha választani lehetett volna 20 évvel ezelőtt. Hát csak hogy vannak mások, akik meg pont arra hívják fel a figyelmet, hogyha magyar bankok lettek volna többségben a válságkitörésekor például, akkor az sokkal fájdalmasabb lett ez volna. Ez pontosan így van, nincs ingyen ebéd, és a dolgok általában nagyon összetettek, mindenért fizetni kell, de azért az, hogy hosszú távon egy olyan meghatározó ágazat, mint amilyen a pénzügyi szolgáltató szektor, hogy az egyébként helyes és kívánatos dolog, hogy abban a nemzeti tőke domináljon, hát ugye Angliában sem a külföldi bankok vannak többségben, Amerikában sem a külföldi bankok vannak
legtöbb, és még felsorolhatnék néhány fejlett országot, ahol nem a külföldi bankok vannak többségben. Az a, hogy is mondjam, csak a későn érkezés jele, hogy egy országban a külföldi tőke dominálja egyik vagy másik meghatározó ágazatot. Tehát jogos, hogy helyre akarnak zökkenteni nagyon, egyfajta zökkentőt. A kívánság jogos, az eszköz nagyon nem jogos. Tehát én azt gondolom, hogy az a kívánság, hogy jó lenne, hogyha valamilyen evolúció eredményeképpen növekedne a magyar banktőke szerepe a pénzügyi szolgáltatások közben. Ez egy jogos elvárás, ha az államnak erre eszközei vannak, már úgy értem pénze van, vagy a magyar tőke annyira gyarapodik, hogy a pénzügyi szolgáltatásokban is fantáziát lát, és ezért pozíciókat szerez, ez egy kívánatos és helyes dolog. Az az erőszakos és esetenként a jogállamiság elveit megkérdőjelező, nagyon is megkérdőjelező, néha a szimpla erkölcsiség alapjait megkérdőjelező mód, ahogy a kormány törekszik ennek a célnak az elérésére, az azt gondolom, hogy erőteljesen vitatható. Ön ide sorolja a devizahitelesek mentését szolgáló intézkedéseket? Én azt gondolom, hogy az a mód, ahogy ez történik, ez egy valószínűleg a háttér egy összetett, tehát többféle megfontolás is volt. Voltak szimpla politikai célszerűségek, tudnék azt, hogy ebben politikai előnyökhöz szeretne a kormány jutni, és voltak azt gondolom olyan mozzanatok is, amelyeknek az a célja, hogy meggyengítsék a külföldi bankokat. Most a nagy kérdés, ami még maradt, hogy a forintosítást vajon milyen árfolyamon fogják végül elvégezni. Varga Mihály ezzel kapcsolatban azt mondta, hogy még nem lehet eldönteni, de a Bankszövetség azt mondta, hogy ők a piaci alapú árfolyamot szeretnék, meg erről tudnak. Hát ugye a Bankszövetség sok mindent szeretne, a Bankszövetség sok mindent szeretett volna már a múltban is, és a kormány ettől ezt hogy is mondjam, csak olyan nagyon nem zavartatta magát attól, hogy a Bankszövetség mit szeretett volna. Én azt gondolom, hogy a elvben nem kérdés, hogy piaci árfolyamon kell forintosítani, a kúria döntése e tekintetben az én véleményem szerint egyértelmű. Gyakorlatilag mire számít? Hát gyakorlatilag nagyon nem mindegy, hogy mi lesz a forint árfolyama a forintosítás pillanatában. Ha ugyanis időközben a forint nagyon meggyengül, ami nem zárható ki, abban az esetben az összes előnyt, vagy az előny jelentős részét, amit ez egyoldalú kamat emelések miatt visszatérítenek az ügyfeleknek, az bizony az árfolyam veszteség, a további árfolyam veszteség elviheti. Tehát nagyon nem mindegy, hogy hogy a forint éppen milyen bőrben lesz akkor, amikor a forintosításra sor kerül. Ehhez egyébként a devizafedezetet azt a Magyar Nemzeti Bank devizatartalékából fogják adni, ami abból a szempontból egy teljesen logikus elképzelés, hogy a forint árfolyama kevésbé érezze meg ezt a hirtelen támadt igényt. És a devizatartalékok szempontjából van kockázata ennek a lépésnek? Én azt gondolom, hogy ez elég pontosan kiszámolta, és számomra meggyőzően prezentálta a jegybank, egyébként a szakmai közvélemény számára is prezentálta, hogy annak mértékében, ahogy az ország devizális kitettsége csökken, úgy természetesen a szükséges tartalék szintje is csökkenni fog, tehát a kettő között kapcsolat van. Így módon szerintem az a 9 milliárdnyi euró, amiről itt most beszélünk, ha ezt a jegybank rendelkezésre bocsátja, ez valószínűleg belefér. Mennyire meggyőző az ön számára a jegybank növekedési jelentése, amelyben azt mondják, hogy 2,5% körül látják a magyar gazdaság fenntartható növekedési ütemét, de hogyha a hazai beruházási ráta megnőne, 25%-kal kalkulálnak, akkor 3,5-4%-os növekedési potenciált is látnak. Hát azt kell mondanom, ez a ha. Tehát az nem véletlen, hogy nem nőtt meg az a beruházási ráta 25%-ra, sőt a 20-at is nehezen éri el. És ez a kulcsa a dolognak. A beruházási ráta akkor fog növekedni, ha Magyarországon a bizalom növekszik a gazdaságpolitika iránt, ha nem növekszik, már pedig én ennek sok jeléte pillanatban nem látom, akkor nehezen képzelhető el, hogy a külföldi és belföldi befektetők növelnék a beruházásaikat Magyarországon, akkor pedig azt kell mondanom, a fenntartható gazdasági növekedés inkább 2 vagy az alatt lesz, 2% vagy az alatt lesz. Egy másik jegybankhoz kötődő hír, hogy miután 200 milliárd forintot tettek 5 a jegybankhoz közeli álló alapítvány számlájára, az egyiküknek az alapító okiratát már is úgy módosították, hogy újabb 10 milliárd forintot kaptak, tehát összesen közel 54-et közgazdász képzésre
Mit az ön véleményéről? Én ezt az egész alapítványi dolgot, vagy ha kiterjesztjük ezt a dolgot, a jegybanknak az elrugaszkodását, a nagyon határozott elrugaszkodását a hagyományos jegybanki feladatoktól és hagyományos jegybanki céloktól, beleértve ezt a nyereség érdekeltséget, hogy ugye ingatlanokat vásárolunk, mert azok egészen biztosan nyereségesek lesznek, vagy a forintosítás következtében keletkező árfolyam nyereséget a jegybank kvázi a saját érdemének tekinti, és úgy gondolja, hogy annak egy részéről, vagy akár jelentős részéről maga gondoskodhat, vagy gazdálkodhat vele. Ezt én egy abszurd dolognak tartom, egy olyan kiszámíthatatlan, intranszparens elemet visz bele a jegybank feladatkörébe és tevékenységébe, és ennek kapcsán a jegybankkal szemben fennálló bizalmat olyan mértékben gyengíti, hogy én ezt egy nagyon súlyos hibának tartom. Köszönöm szépen, hogy elmondta a véleményét. Én is köszönöm szépen.